a különbség a megalázkodás és az alázat között? Szeretettel köszöntelek, Németh Erika vagyok, önismereti tréner. Nagyon-nagyon sokan keverik ezeket a szavakat, persze nyilván azért, mert hogy nagyon-nagyon hasonlítanak ezek a szavak, mármint a külalakjuk, a betűrendjük. Azonban óriási a különbség, még csak nem is a szavak jelentésében, hanem abban, ahogyan megéled ezeket a szavakat a mögöttük lévő tartalmaikban. A megalázkodás az egy borzalmasan negatív, érzelmű és töltetű állapotot jelent, amely tele van félelemmel. Az alázat pedig egy nagyon-nagyon pozitív és nyitott állapot, ami tele van szeretettel, elfogadással és csodálattal. Ezt a kettőt fogjuk most röviden megnézni. A megalázkodás az azt jelenti, vagy legalábbis akkor szokott történni, amikor azt éled meg, tele félelemmel, hogy valaki úgy hoz feletted döntést, úgy éli meg a feletted lévő uralmát, vagy úgy éli meg az erejét feletted, esetleg azt, hogy többnek tartja magát, hogy közben a te életedet akarja uralni. Szóval valaki úgy próbál erőfölénybe kerülni fölötted a megaláztatás vagy megalázkodás kapcsán, hogy gyakorlatilag te kényszerhelyzetbe kerülsz. El kell, hogy szenvedd valaki másnak a döntését. Fejed kell hajts úgy, hogy valójában te nem akarsz. Azért teszed meg, azért hajtasz fejet, mert vagy kényszer alatt vagy, vagy mert rettenetesen félsz. Félsz a következményektől, félsz egy konfliktustól, félsz attól, hogy ha nem teszed, ha nem hajtasz fejet, akkor sokkal nagyobb károkat fogsz elszenvedni. Szóval a megaláztatás az azt jelenti, hogy nem önként is dalolva, hanem kényszer hatására, a félelem által uralva mész bele valakinek az akaratába, és gyakorlatilag megengeded és hagyod egy másik konfliktus elkerülése érdekében, hogy az a valaki uraljon téged. Ez nagyon-nagyon kellemetlen szituációkat is fog teremteni, mert az a valaki, aki a te félelmedtől érzi magát többnek, az az ember ezt a helyzetet erőfölénye megerősítésére valószínűleg akár végletesen is kihasználhatja. Szóval olyan helyzeteket teremthet mások előtt, amelyekkel téged még kínosabb helyzetbe hozhat. Leértékel mások előtt. Mások előtt olyan tettekre sarkal téged, amelyek téged rendkívül kínos és ciki helyzetbe hozhatnak. Ezáltal akarja ez a másik fél, a megalázó fél megerősíteni a saját erejét, a saját hatalmát. Ehhez te jelentett számára az eszközt. Nem jó állapot. A megalázkodás tehát ezt jelenti, félelmet és kényszert, valakinek a döntése alatti elszenvedett hátrányokat. Az alázat az ennek az ellenkezője. Az alázat az a te döntésed, az a te nyitottságod. Az alázat azt jelenti, hogy elfogadom, hogy valaki vagy valami lehet nálam több. Elfogadom, hogy bármi vagy bárki lehet nálam valamiben, vagy valahogyan több vagy más. Elfogadom és megfigyelem, hogy miben több. Rácsodálkozom arra, amilyen ő, és keresem azt, ahogyan ebben meg tudok merítkezni, ahogyan ebből én magam is tudok tanulni. Tehát az alázat az egy elképesztő tiszteletet jelent, az egy olyan főhajtást jelent, egy olyan fejet hajtást jelent, amelyben te a tiszteleteddel, a szereteteddel, a nyitottságoddal vagy jelen. Ebben az esetben te nem leértékeled magad, hanem kinyitod magad arra, hogy tanulj valamit ettől a valakitől, vagy tanulj valamit ebből a valamiből, ami felé te alázattal tartozol. Nagyon sokan meg tudják élni ezt az alázatot az emberi kapcsolataikban, ahol tiszteletet érzel, nem félelemből, hanem csodálattal. Ott gyakorlatilag alázattal vagy jelen. Valahányszor alázattal vagy jelen, mindig tanulsz, mert képes vagy tanulni. Vagyis az alázat az mindig nyitottságot, szeretetet és bőséget is fog hozni neked. Tehát a megalázkodás és az alázat
bár nagyon-nagyon hasonló szavak, valójában gyökeresen ellentétei egymásnak. Az egyik egy elképesztően negatív töltetű kényszert jelent, a másik pedig egy olyan pozitív töltetű valami, amivel te magad is több és több és pozitívabb lehetsz a boldogság útján. Nem lehetsz boldog alázat nélkül. Legyen benned alázat, nyitottság, tisztelet, rácsodálkozás mindennel kapcsolatban. A munkáddal, a környezeteddel, a világgal, az időjárással, a többi emberrel, a többi ember elképzelésével szemben is. Engedd meg, hogy tanítson neked a világ. Engedd meg, fogadd be azt, ami feléd áramlik. Ne félj és ne zárd ki, ne ítéld meg és ne várj el, hanem egyszerűen csak figyeld és fogadd be, mert hidd el, bármi érkezik feléd, azt mindent előbb vagy utóbb lehet hasznosítani. És a saját hasznodra, a javadra is fogod tudni fordítani bőséggel. Márpedig másoknak is akkor fogsz tudni adni, hogyha te magadnak tudsz szerezni, és magadban meg tudod élni a bőséget. Adni mindig csak abból lehet, ami van. Köszönöm szépen ismét, hogy velem tartottál, remélem sikerült ezt a nagy-nagy mumus kérdést megvilágítanom neked, vagy legalábbis sokak számára mumus ez a két szó. Szerezd további önismereti felismeréseket magadról, élőben is nálunk önismereti kurzusainkon, Gáborral közösen sok-sok szeretettel látunk. Vagy szerezd be otthonra önismereti könyveinket, és juss felismerésekre otthon kényelmesen magadról. Most pedig elköszönök, kívánok sok sikert, jó egészséget, jó sok pénzt, szeretetet, szerelmet, sok-sok alázatot és nyitottságot, és mindent, amit még magadnak, magatoknak kívánnátok. Tartsatok velem, velünk élőben is!